Február 11-én a Szent István Egyetemre látogatott dr. Fazekas Sándor vidékfejlesztési miniszter, ahol megtekintette az intézmény állattenyésztési tanüzemében kifejlesztett baromfitartási technológiát. A mini automata baromfi nevelő konténerben bármelyik család piacképes vágóállatot és tojást termelhet rövid betanulás után. A miniszter Tőzsér Jánossal, a Szent István Egyetem rektorával folytatott megbeszélés után kiemelte, hogy az intézmény jelentős eredményeket mutatott fel a minisztériummal kötött stratégiai megállapodás eredményeként, a sertés és háztáji stratégiák megvalósításában, továbbá az asszály és vízgazdálkodási stratégiák kidolgozásában. Az agrárszakmai eseményen részt vett Vécsei László, a választókerület országgyűlési képviselője is.